hol nem volt, volt egyszer egy reggel. És hozzá egy idézet, ki ezen a reggelen kipattansz az ágyból, hagyd fel minden reménnyel. Ez a szöveg igazából a kalandjáték kockázat könyvekre épül, nem tudom, az mennyire van meg nektek. Oda voltam én. Hogy dobálgatni kell, és mindig el kell dönteni, hogy balra vagy jobbra. Meg fogom kérdezni, hogy balra vagy jobbra, nektek megmondani kell valamit, hogy... Balra! És akkor megyek balra. Hát, aki előbb mondja. Félállom a Mormota utcában. Valami kis zaj szűrődik át a szomszédból, de te olyan boldogan bandukolsz a mosdó felé december első hétfő reggelén. Jaj, hát ma a filmfood lesz a Toldiban, fogmosás, arcmosás, látsz két törölközőt, az egyik kék, a másik sárga. Melyikbe törlöd az arcod? Barna! Rossz választás sajnos, a sárga a segtörlő. Ez a nap véget ért számodra. Csörög a vekker, te és másnap valaki köhétsel valahol, december hétfő, fogmosás, látsz két törölközőt, kék vagy sárga? Kék! Sárga! Szuper, reggeli van, nem ez sajnos költői, se kávé. Na jó, már így is 8:40, laptop, dohány, mobil, sál, sapka, kulcs, lift, 2-es pálya, utca. Az Isztambult Londonnal összekötő autópálya Budapest Asztória regionális egységén belül Rákóczi útnak nevezett közterületén toporogsz. Az egyben nagyforgalmú járdának és tömött buszmegállónak használt pár négyzetméter levegője, mely a világ gyökérség szerves része, egyedülálló. A többiek elkezdenek rohanni a 233 express jelzésű buszhoz, egy szatyakodó nénike vezeti a mezőnyt, de a munkába törekvő nép maga alá gyűri. Megvárod a 133-as buszt, vagy te is rohansz velük? Megvárom! A 133-ason mindig van ellenőr. Ott volt fel a térleted, egy napi fizuból kimarad. De jön ez a vasárnapi házi buli a szomszédban, december, fűtés persze az még nincs, végre elmennek 4:30-kor, de hát vissza kell még jönni 7 építéscsajjal a kakasból, ugye? Igen, Szabó Ervin könyvtárjegye már mindegyiknek van, vagy legalább egy polaroid képe, a sunyi liszt, mindenik nagyon jó. Ott a hagyományos is velünk, hallod, ahogy röhög, saját poénján, miközben mosod a fogad, törölköző, jó, megvan. Reggeli helyett friss levegő jön, és a busz nénike borul, felpattansz, pont jó 133-as, egy hajléktalan ül a kedvenc helyeden. Se baj, a folyót látni meló előtt, fontos tényező a lakingatlan kiválasztásánál, késésben vagy és alig látsz az éjségtől. Ez a gyomorszak viszony nem a legjobb az üdvözlöm, miben segíthetek Loopra épülő, Európa ezenfelén 5 annyi munkabérnek nevezett alamizsnából realizálható szolgáltatás komfortos és megfelelő végrehajtásához. Beugrasz még a félretett sajtos croissantért a földszinti büfébe, vagy majd a 11-es szünetbe jössz le érte? Beugrom! Van mind a kettő. A hónap beugrasz. A hónap első hétfője van, tudod, a nagyfőnök eljátsza, hogy ő is egy közülünk jó pofi nap. Ma épp a pultban bájgónálkodik, de nem veled, késtél, ki vagy rúgva. December 2-a reggel 8 és 11 óra között nem sok új dolog történik mostanában Budapesten. Főleg az Asztóriánál nem. Felkelsz, a szimpatikus szomszédsrác miatt legalább ma végre nem alszol el. Hétfő, ezen a héten még nem is voltál a Toldiba. Fogmosás, ennek a japán szakos srácnak ilyen jó poénjai vannak, jó, hogy a törölköző sárga, zokni oké, laptop, dohány, mobil, sár, sapka, kulcs, lift, tovább jutottál, 2-es utca. A megállónak nevezett akadálypálya, csak úgy túlzod a boldog tekintetektől, egy busz közeleg. Meg is fejted a BKV, minden busz máshogy jelzünk, jól figyelj, játék a bérletedért feladványát, miközben szaladsz a tömeggel, jaj anyóka, bum, kosarak, deka. 233 vagy 133? 233. 233. Csak a fél lábaddal tudsz beszállni a buszba, a Ferencéig futsz, a másikkal mellette, de szerencsére a pénztárcád a jobb oldali zsebedben van, így veszel egy francia krémest az Omner cukrászdából. A krémest oda is adod a hajléktalannak, ő is tudja, hogy az a legjobb hely. Te csak a kötelező reggeli Duna panorámát bambulod, aztán amikor befordul a Gellért térnél, leülsz a homie mellé, és ráveszed, hogy járjon rendesen TBC oltásokra, mert a kúra bizony fél évig tart, és nem kell az első tavaszi napsugárra kiröppenni a hegyekbe. 9 óra 7, bassz, kicsit késésben, majd alig látsz az éjségtől. Beugrasz még a büfébe, vagy majd lejössz? Oké, a liftben ott a főnök. Eddig még egyszer sem sikerült bejönned, amióta itt dolgozol, pedig azért 2 év elég sok idő, de szerencsére az új recepciós csajnak mutogatja a mobilján, hogy hova jár úszni, így nem vesz észre.
Kártya, bip, sziasztok, kezdődhet a munka. Persze, hogy egész nap csak is a Feed Food Fighters-re gondolsz, de ez a jó szövegbe ezek nem jut eszedbe. Az viszont igen, hogy elhívd a csajt, akinek egy éve udvarolsz minden nap, már igen jó, minden második december, vagy minden december másodikán. SMS küldesz, vagy felhívod? Smiley, már van programom. Ez a 160. karaktere ma egy életed maradt. És ma még mindig van, ma van, hétfő van, december, de jó erre a sármos duruzsolásra kell itt a szomszédban. Szerintem ő se először éli át ezt a mai napot, mintha mindig tudná, mit kell mondani ezeknek a hajlan pillangóknak. Beszél nekik Fukuyamáról, meg Huntingtonról, haikot irad a hipsternek tetsző lányokkal, és közben még gitározik is. Át is nézel egy reggeli fogmosásra, hát ez a csicsi meg az indi. Mindenki itt hunalkodik Zambogini kippában, bárcsak így indulna minden hétfő. Meg is írod a szövegüket, hiszen ma este toldi. Zokni, arcmosás, a bombalás nyakában ott a kék törölköző, jó nagy buli van itt. Laptop, dohány, mobil, sár, sapka, kulcs, lift, nagy levegő. Már nem csak arcról ismered az összes embert a megállóban, de mindenkit a keresztnevén szólítasz, amikor felkéred a közöny szürke seregét, vegyék vállukra Szatyorka nénit, és tegyék a hajléktalan bácsi ölébe, a legjobb helyre. Az ellenőr spanyolul válaszol álomban a paprikancsi szereládjának minden sorára. Közben mindenki majszolja a francia kémest, fél lábbal a Dunapanorámában, helyre szép ez a hétfő reggel. A főnök szájában rózsával fogad, és elnyelvelne, sajtos, holland. A liftben az új recepciós mobilján mutogatja, hogy hova jár úszni, és hogy nem is szeret úszni, csak hogy ő nagyon unatkozik. De a számát nem tud elmenteni, mert már hív is a lány, akinek még csak egy éve udvarolsz, mintha már nem minden nap lenne. Mondja, hogy már írt SMS-t is, hogy a Facebookon is online non-stop, és hogy írt fel létszínen még soha nem volt. Hopp, hopp, hopp. Felírod, vagy nem? Fel. Nincs több életed. De végre itt a kert, és a szomszédcsajok ma Horváth Kristófot szedték össze valami hatalmas pókerparti után. Budi van a budiban, benn van a bandi. A fürdőben a törölközők ma mind egytől egyik rózsaillatúak, és ti boldogan mostok fogad, amíg az időjárás jelentők el nem találják a 3 napos előrejelzést. Kösz!